there are fewer ashwinders every day. Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Folytassuk a varázslatos kalandot. Legutóbb egy eléggé érdekes mellékküldetésre fejeztük be a történetet, ugyanis megkaptuk a boltot, a boltunkat, amit meg lehetett a játékba szerezni. Hogy pontosan milyen célt is fog szolgálni, azt még őszintén nem tudom megvallani. Valószínűleg ez ki fog derülni a történet haladtával. De talán ez volt az első olyan egyik olyan mellékküldetés, amiben azt éreztem, hogy mivel eléggé leült a történet, hogy végre craft van. Tehát végre történés van, végre valami kis energia volt belepakolva, végre kalandos volt. Igaz, hogy közben egyébként majdnem 2-szer agyvérzést kaptam. Részben a... Mi ez? What? Őszinte leszek, ezt nem tudom, hogy itt ez milyen mellék küldi. De megint megnyomom a options-t és lőni akar. Szóval... Ez melyik mellék küldi? Nem. Ez lesz az. Jó, nézzünk be, hát most... Ha már itt vagyunk, pont erre jártunk, akkor miért ne? Úgyhogy most végre volt egy kis kaland. És pörgősebb volt, mint a fő történetszálak voltak. Mi? Mi? Ja, hogy... Ja. Most mit? Mi van? Ja, hogy lopakodnom kéne. Aha. Alfred. Hát jó. Nem szabtam. Nem mondta a játék, hogy használjak lopakodást, de akkor használunk. Most mondja el nekem. Ojoj! De... What the... hell? Es. Kis ahany. Where is that venomous tentacular? Hát... kettőt és könnyebbet. Kukucs. Semmi. Na. Hordó. Hordóru. Persze, hogy pont kiesett a körbű. Nem is. Már egy bögöttem a kövi. De... Ezt nem hiszem el. Ennyi már édes drága anyukádnak a tótágasába.
Hát küldjél már még rám, ott kérni akartam. Hopp. Pontos a pont. Persze már! Ja, és medik cuccom meg miért lenne? Na jó, elég volt. Sok is volt. Mi van még itt? Növény. Ott van-e? Ja nem, az a káposzta. Kezdődik a Revelio szimulátor. 5 másodpercenként el kell nyomni. Ezt már nem lehet fölszedni? Az gomb. Hát, szegény bácsinak nem marad növénye, az is biztos. Rajta volt a cserép, ezért nem tudtam levenni a növényt. Tök logikus. Szóval, ez is hosszabb küldetésnek tűnik, mint amennyinek látszott első pillantásra. Ennyi? Hopp! Oh. Úgy. Nagyon jó vagy. Ilyen mozgással a cirkuszban lenne a helyed. Na. Persze. Mindegy. Hopp. Nem jó gomb. Kinyissuk azt zsa. Na, törjük föl az árat. Félig forog a kerék. Az lesz az. Viszlát, papi! Na mi van? Ja, hogy csak így tudok kimenni, értem. Jó. Ja, most le kell szállítanom annak a... nem tudom, Széchenyinek, vagy ki az. Hello, Mr. Barnes. I have that venomous tentacula. Wish I could see Lawley's face when he realizes his prized possession is gone. We'll see Mi az? who's Arany János. now. Well done. I'll take it off your hands now. Happy to be vagy pedig I like to be paid. Hát... Te figyelj már, most valami jussat, azt mire adsz, érted? Tehát én most elmentem neked azért a büdös gányos növényére, gyombére, azt nem adsz érte semmit? De hogy van ez? It wasn't as easy to come by as I had expected.
I'd like to be paid for my troubles. Only fair, I suppose. I can respect your business acumen. Here's a little something Nagyon for your helyes. next trip to Zonko's. Thank you again for your help. Ennyi? I suspect you have a bright future. Nem kaptam semmit? Ja de... Milyen nagy lelkű. Na. Akkor most már rendes küldetést csináljuk, amit akartam első körben. Melyik is volt ez? Melyik is volt ez? Ez volt ez? Kezdésnek legyen ez. Hopp. Hova lett a papír? Itt volt az előbb. Hát akkor mindegy. Portál. Teleportál. Elvileg az ott van telibe mellette. What are you up to now? Na, menjünk a titkos átjárón. Mondom, oda kell menni. Ja. Uprup. Nyíj ki. Na, hund van ez a vazallus. You'll never believe what What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. Hát... Jó kérdés, melyik legyen. Legyen It was az hard to ögré. do, but casting Crucio was our only option. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. Pontosan. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand. Hát... We Amúgy... need to tell him. He's the reason we found the book, and he deserves to know what you've learned. You've seen how he frets about the dark arts. I promise I'll tell him when I found the relic. When I know more, I shall send an owl. Csak így is legyen. And don't feel sorry for Ominous. Keeping this to ourselves for now is for his own good.
I'll decide what's for my own good. Na, Ominous. megjött. We were just about to get some air. Care to join? You're a liar, Sebastian. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic Na, again. ez baj. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. Ez baj. I am not letting this go. Nem mehetek el, vagy mi van? Ja, hogy még vele kell beszélnem. Ó, Istenem. Ominous, Sebastian meant well. I appreciate you telling Sebastian not to keep this from me, but going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his Ő csak parents were meg years akarja ago. menteni It's a why they testvérét. died. I knew his parents died, but I never heard what happened. Mr. and Mrs. Sallow were professors. Spent nearly every waking moment in the cellar library. Noses buried in books. Anne and Sebastian were upstairs when it happened. They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was too late. Their parents had crumpled to the floor. A defect with the lamp in the cellar caused the room to fill with an undetectable toxin. Sebastian and Anne were helpless. They had no magic yet. What a horrible story. It is. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian Így most too. már érthető, hogy miért küzd ennyire Please testvéréért. avoid anything to do with that spellbook. Nem akar mindenkit elveszíteni. Those references in the book seem promising. Everything to do with Salazar Slytherin seems promising until it's too late. I hope Sebastian pursues this no further. But if you think he might, please let me know. Jó, It would mean a lot. oké, megegyeztünk. Egy pillanat, és folytatjuk. Na, szerintem akkor jöjjön az, amikor a Poppyval valamit kezdünk a tojással, a sárkány tojással, mert tegnap meg akartam csinálni, de akkor erre most hozunk döntést. Mi legyen a sorsa? I'd better keep an eye on. Most hol van? Kívül van az egész izének? Roxfortnak? Remek. Még mindenki akartam vágni gyalog. Hogsmeade, here I come. És akkor feküdjünk le a földre és pihenjünk és várjunk, mert miért nem, mert erre jobb helyszín nincs. Jó. Majd. I didn't keep you waiting, did I? Not at all. I was just at the post office. Gran told me to expect a package,
but it looks as if she forgot to send it. She didn't send me an owl this week either. Perhaps she's busy with her research. Hajrá! What did you find out about the dragon you were tracking? I realized that she didn't know the poachers had her egg, so when she left Horntail Hall, she would have headed straight to her nest. I went back to the tent and tracked her flight. Kiváló Well munka. done. You certainly know what you're doing. I can't be certain, but I have an idea of one place she may have been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's all right, I want to see how she's faring if she had a collar on. And she's likely frantic about her egg. Here we are. I do think this is where we'll find her. The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and logged her patterns. Perhaps nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here? You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg. Hát... Talán You're making nem this sound lesz ez simple, olyan... but this is Igen. a dragon after all. Igen. Hebrides can Igen. be aggressive, Igen. but they're Könnyűnek also hangzik, de clever. egyáltalán nem She az. caught on quickly enough when you showed her how to escape the tent. She'll understand why we're here once she sees her egg. Then we can be finished with the poachers once and for all. Jó, hát... Well then, vágjunk bele. let's find our dragon and return her egg. Wonderful. If she sees us flying about, she might take it as a sign of aggression or food. We should stay on foot. Hát, Oh, and one more mert thing. mivel mennénk? Let's not agitate her. Goodness knows she's been through enough already. I'm ready when you are. Oké. Ja, jó, ő is jön. There she is, above us. She did make it home safely. Új, új. Oh, good. Csókolom. It looks as if she wasn't collared like the other dragons. Csak a tojást hoztam vissza. Jaj. Poor thing must be worried sick, wondering what happened to her egg. Jó. Nem Boys, semmi she a doesn't seem helyszín. to have spotted us yet. Hát Let's persze. hope it stays that way. Várjunk. Nekem melyik kell? Nem. Legyen ez. Úgy! Nem jó gomb. Lőjed, Poppy! Hogy? Hát. De most... Ja, az meghalt, az meg még túl messze van. Káposztát miért dobálja? Ez nem is kutya, az csak egy patönk. Jó van, gratula. Nem is élettem volna. They keep in touch with each other. Revelio. Semmi. De itt egy zsák. Nagyon jó. Kis pénz az mindig jól jön. Volt valami alagút, vagy mi ez? Na, végre szintet léptem. Végre valami jó cuccot adjatok már, mert kéne fejlődni. Nagyon jó. Havas herik. De ez gyengébb, mint a mostani. Eltüntetjük be. Ez gyász. Ez a szemüveg. Itt
valami pszichológus. Én meg nem pszichológus vagyok, hanem varázsló. Hol van a Ripero? Fantastic. She's from a distance. Na. I wonder how good her eyesight is. I beg your pardon? I don't imagine the poachers fed her well. And from a distance, we probably look exactly like sheep to her. Na, valami Hebrideans kis... love sheep. How lucky for us. Valami kis fejlettebb cucc megint. Hát... Mi van még itt? Milyen skinre tudjuk változtatni? Melyik volt az előző? Ez volt? Hát legyen ez. Ez viszonylag tetszett most. Nem mindig ugyanaz a ruha legyen rajtam. Watch your step. De minek? Úgy! Tudom már mi nincs nálam. Élettöltő. Or just raring for a És már tele is vagyunk, kiváló munka. Kezdődik a baj. Szokásos agyrák. Hogy mindig eltüntessünk egy tárgyat, hogy fel tudjuk venni a következőt, ami valószínűleg ugyanolyan gyenge lesz, mint ami éppen feleslegesen van nálunk. Igen. Így igaz. Quiet. What was that? Revelio. Nyugalom. Na, akkor nem Revelio. Szia! Well, there's no turning back now. Ajaj. De így kell oda lopakodnom, hogy odaadjam a tojást? Hát veled vagyok! De beragadtam! Menjél már! Hey! Gyere már ki, az fuss! Ja, hogy ott arra. És itt nem vesz észre? Itt voltunk mögötte. Érdekes ez a sárkány, kicsit butának tűnik. Watch out. It's her domain. She'll make sure Azt a... to make it to the nest. Szakadna rád a mennyezet! Most már duplát köp! Not a warm welcome. It's a little too warm if you ask me. Ennyit szenvedni azért, hogy az ő tojását adjam neki vissza. I'd normally try, but we're well past that. Küldjed neki! Úgyis tudom, hogy erre vársz. Get to that opening below. If we can get to that, we can get to the nest. De ne állj meg! Ajaj! She's leaving. Hopportra. Quickly. És akkor mi van? Hát menjen! Lerakjuk a fészkébe a tojást, azt viszlát. There's the nest. We're almost there. Hol van az a fészek?
Incendio! Ez nem várt be. Akkor az csak dísznek van, de megáll a koponya előtt. Why is every bridge here broken? Reparo! Mert valószínűleg szét spricceli. Now, if we just return her egg, we can hopefully make it out without too much fuss. Na, ide letesszük szépen a toingert, a kinder tojás. Jaj. Észreveszed, hogy ott a büdös tojásod? Te, szájszagú. Használjál már liszterint. Még lelők, érted? Mi visszahozzuk a tojást, azt lelők. Simi? Hát mondjuk nem tudom, egy sárkány mennyire szeretnék megsimogatni. Megeszi. Vigyázz, mert benne van töltelék! A játékot ne edd meg! That was brilliant! And did you see how clever? She left us perfectly unharmed. That's rather generous, isn't it? She did try to kill us the entire time. Only until she saw her egg, at which point I thought she rather warmed to us. The important thing is that we De honnan látta a tojást, ha az a táskámban volt? Thank you for doing this with me. Wouldn't blame you one bit if you wanted to head back to the castle and never think about dragons again. Mi az, hogy nem állok készen, hogy távozzak? I was hoping to look around for a moment, if you don't mind. Take it all in. I suppose we could catch our breath. I wonder how long she lived here, or where she'll go now. I can't believe any of what just happened. Still taking it all in. Yes, just a few more minutes. I suppose a few more minutes can't hurt. Ennyi, hogy itt most I'm ready whenever you are. itt körül tudok nézni, ez ennyi? Hát ez nagyon izgalmas. Azt a itt él. De jó neki. Jó, hát nem tudom, hogy mi ez, hogy körül tudok nézni, nem érdekel, menjünk innen. Still taking it all in. Ja. No, I think I'm ready to leave if you are. I am. After our dragon rescue at Hauntow Hall, I half expect to be ambushed by poachers any time I'm not in the castle. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. True. So why haven't they come after us? It's not like them to let things lie. Unless... Unless what? Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. Jaj, de fel lettünk spanolva, kérem szépen. Nyugalom. How could I have been so blind? Na. Ez is pipa. Arra vagyok kíváncsi, hogy állunk a küldikkel. Challenges. Quests. Begyűjtsük. Még 2 darab van összvisz. Ó.
fősztoriból pedig még van 8. A mellékküldikből van még, ahogy nézem. Ez 4, és még nem tudom mennyi, mert le van lakatolva. Megnézzük. Szerintem az a nyilván ez a vacak ruhadarab, igen. Úgyhogy az első legközelebbi boltba elmenjünk, azt hiszem ráadásul pont itt van valahol a ruhabolt. Ha nem tévedek. Majd én ahhoz nyúlok hozzá, amihez akarok. Érdekel a portéka, akkor megnézem, ha nem, akkor nem. Eladjuk. Mindent eladunk, amit látunk, hogy hát elvileg ezek is gyengébbek, úgyhogy kell a pénz. Ezt a kalapot hagytuk meg, mert ahogy nézem, az erősebb, mint ami most van. Nagyon-nagyon menő. Tiszta gigoló. Így le is vesszük. Takarjuk inkább, jobban mondva. És a másik sapkát eladjuk. Plenty for your perusal today. Take your time. És ez a 3800, tudja, hogy el fog menni valamelyik küldetés során. Ahogy múltkor is valami növényeket meg cuccokat kellett vásárolni. Viszont ha már itt tartunk, el kéne mennünk a potishoz. Nem ez könyveket árul. Nekem potionök kellenek. Ezt kinél tudom megvenni. Ja, Pipin, az tényleg, el is felejtettem. Elmegyünk a Pipinkéhez. Veszünk élettöltő löttyöket. Hopp. És akkor jöhet a... Betörünk mindenkihez és rabolunk. Majd a lakásbiztosítás fedezi. Hát... nem túl sok minden van, ami mozdítható, az az igazság. Hopp! Hát ez karcsú volt. You shall hold that wand still. Te vagy a reklámember? Beszarok. Itt Amerikában az ilyen reklámos fiúk. De várjál, lehet, hogy pont ide kell jönnöm. Ja. Healing potions are a specialty here. Should you need any? Az kell nekem pont. Honnan tudtad? Szóval... láthatatlan potion recept. Nekem...
Aha, itt van. De várj, ezek ilyen támadó potik. Na, viszont itt van ez. Megvesszük azt a 3-at. Szerintem egyit még nem költöttek nálad el. Viszlát. És az első adandó alkalom, amikor harcolni fogok, el is fog menni ez a 3, már látom előre. Na, szóval... Most mehetnék a Sebastianhöz a katakombákhoz. Én úgy döntök, hogy a főküldit csináljuk. De jó messzire kell menni már megint. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Na. Wonder who lives here. Kicsit vicsörös vibe-on van. Nem tudok máshogy átmenni ott a vízen. Így átrepülünk. Na és most megint waitingelni fogunk? Persze. Szokás szerint. Gondolom megvárjuk az estét, igen. I thought my owl might pique your interest. Na, nyomás. I came as soon as I could. I've been so distracted by the scriptorium. De hamarabb voltam itt, mint ő, ne szórakozzunk már. It was that struck me about that triptych. This is the view painted on the canvas that was left on it. That's incredible. You know this area well. And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby, surrounded by Ranrock's loyalists. Do you think there's a connection to the triptych? I've no idea, but perhaps they're searching it, the way they did Rookwood Castle and Isidora's Manor. How do we want to handle this? Én? Bármit, mindent is. We need to see what they're doing, but let's not draw their attention. Very well. And I still have that rune symbol we found on the triptych. If there is a connection, I suspect we'll see that symbol again. After you. Perhaps they're searching it, the way they did Rookwood Castle and Isidora's Manor. As I could, I've been so distracted by the scriptorium. De hamarabb voltam itt, mint ő, ne szórakozzon már. Pillanat. Na. Gyalog megyünk? There they are up ahead. I'll let you lead. Gondoltam. No one enters this mine. Hát ez a hülye megy előre. Persze. Hogy is, na. Ezt. Meg ezt. És akkor itt talán jók is leszünk.
Nagyon jó. Kiváló. Au, au. Mondom, hogy mindjárt is fogom lőni az összes életizét. Egy már el is ment. Na jó. Itt van, itt dobok egy ilyen káposztát. Az baj. Au, au. Sebastian, te is akarnál valamit csinálni? Ez tök jó lenne. Jó. Elfogyott a türelem. I've been fighting since before you were born. Not quite. Victory is ours. Nagyon jó. Újra. There they are up ahead. I'll let you lead. No one enters this mine. Kill anyone who tries. Úgy. You can't stop us. I won't let a miss. Let's get this over with. Stupid to come here. Much that was pitiful. Bum. Tesókám. De hova küldi a támadásokat? Hát... És ott senki. This looks intriguing. Who's that? Someone. All of Ranrock's loyalists deserve the same fate. Nice work. Kösz. Revelio. Bár sok türelmem nem marad, de... Talán egyébként ezek a hülye törpék a legidegesítőbbek az egész játékban az ellenségek szempontjából. Rejtek hely. Kíváncsi vagyok, mennyi idő kell, hogy megint újra megteljen a inventorim. Hé, milyen elegante.
Revelio. Biztos van még valami. De lehet nem. Csak az a növény van ott a sarokban. This is going well. We make a good team. Túl jól. We do at that. Once again, we could fight our way through or be discreet. Which one I choose? Ready to fight. Elhaigálunk mindent, amit csak tudunk. Rossz. Arra megy, de itt a szembe lévőre ide nem. Na végre. And the fun Ouch. is over. Fun is a relative term. It is. And that was relatively fun. Ez így igaz. Revelio. Azt hittem, hogy összeszedtem. Kint is van, az hogy? Ja, hogy ez ilyen tojás volt. I should tell you. Rumor is this mine was closed long ago due to an infestation of spiders. How nice. Nothing I haven't seen before. That's the spirit. Revelio. Hol lehet még cucc? Akkor menjünk a bányába? Hopp, loot. Másszál szépen. We're making quick progress. Aha. Szóval meg is tudtuk volna őket kerülni úgy, ahogy azt illik. Csak akkor nem lett volna action, meg nem lett volna loot. Revelio. Már ott megy a Manau. For better or for worse, we're in. Essé le! This mine looks like a tomb. It was closed after accidents were reported. Now I see why. I don't see any goblins in these webs. Too disgusting Majd fogunk for even szerintem, spider ne to prey aggódj. on.
Ó, jaj. It's coming back this way. Bombarder. Send it. Ki vagy? Na, ennyi kell veled, barátom. Nagyon jó. Too many. They definitely think there's something here they want. Még loot. That ledge is awfully high. Any Arra kell ideas? majd menni akkor. Mielőtt még arra megyünk, megnézzük a mellékutat. Ennyi. Úgy tűnik. Azt nem fogjuk tudni megugrani. Szerintem ez majd a Leviosa fog kelleni, meg a Ekio. Sanda gyanú. Figyelj már, Sebastian, elmennél onnan anyádba? Kösz. Útba vagy. Rejtekhely. It's no wonder spiders give people goosebumps. Could be the hairy legs, or the soulless eyes, or the venomous fangs, or any number of endearing qualities, really. Hát ide nem szeretnék leesni, úgyhogy sarkon fordulnék. Smashing. Should have thought to conjure stairs. Nem tetszik ez a hely nekem. Gyanús. Az a híd ilyen javításért kiáll. Valószínűleg erre. Erre meg gondolom loot van. Na! Pók! Fúj! Összeadjon a következő! We've rid the world of another spider. I shall sleep that instantly. Miből van ez a pókáló, hogy nem tudom lenyesni a tűzzel?
Jó, ez ennyi. We're making quick work of them. Professor Hecat would be proud. She would at that. Ranrock's loyalists have all but declared war. Incendio! Lootért mindent. Extrém veszélyes a harmadik nevem. De itt nincs is semmi. Ez nem volt valami nagy eresztés, azt hittem nagyobb loot lesz. Ki vagy? Ahhoz képest, hogy 23-as. Magasabb szintű, mint én. Mondjuk lehet, hogy azt nem néztem, hogy a goblinoknak milyen szintjük volt. Akkor lehet ebből fakadóan nekik is ilyen szép nagy számuk van, nagyobb, mint az enyém. Ezt azért küzdök velük, meg szenvedek. We have another fight on our hands. Why am I not surprised? One less human to... Well, bother. Incendio! Au, nem láttam. Máshova figyeltem. Elbukfenceztem, te agy halál! Lőjed már rá, hát! Na, megjött az óriás puk, az anya. Hí! Anyukád, érdekalás. Mi? Mi folyik itt? Ajaj. Az meg mit csinál? Segítség! Bukfenc! Jó, egyel kevesebb. Bukfenc! A nagyot az azonnal, kicsi meg már kis falat. Ezért mondom. Persze. Certainly cleared the room. Still not a bad chap. For a Slytherin. You Gryffindors don't have a monopoly on bravery, you know. Te ne sértegesd a házamat. Ranrock's loyalists never knew to look for it. Megint a basszus. Mindjárt írunk valami új zenét. Nézzük, miket kaptunk. Kösz a semmit.
Na. Végre. Nagyon menő. Csak 200 évet utaztunk vissza a múltba. Ilyen szemüveget használnak az STK-val, hogy megnézzék, hogy milyen szemüveg kell neked lencsébe. Ez mi? Ez mi az anyám kínja? Egy zokni? Zsákot húzunk a fejünkre? Az nagyon menő. A játék arra hajt, hogy hogyan csináld meg a legröhelyesebb karakterruházatát. Arra pedig nagyon jó úton haladunk, még az a szerencsé, hogy meg lehet változtatni a felszerelések kinézetét. Ez persze, hogy nem lehet magunkra tenni, mert nem vagyunk elég magas szintűek. Revelio. I wouldn't be surprised to find a couple more rune symbols. Összeszedjük, amiket elhaigáltak a paukok. Ott a loot. Incendio. Ja, az nem loot. Ez a loot. Ezt meg gondolom majd használnunk kell felmászáshoz. Így van. És akkor megint állíthatjuk át az összes, pontosabban 2 gombot. Leggyorsabb. Accio. These runes must be connected somehow. Try casting at them more quickly. Persze. A 150-es kesztyűt azt nem. Keresünk valami filléres áron lévő eladható cuccot. És annak a helyére vesszük fel. Szuper. Na most ott van 1, 2. Sebastian, be vagy baszva? 2 megvan, de tudja, hogy nem 2 van. Ez 100%. Kell lenni egy harmadiknak. Én vagyok a vak. Revelio. 2 kék. Ott a harmadik. Jó van. Mondom, hogy csak én vagyok a vak. Perhaps try casting at them in a different order. And be as quick as you can. Figyelj, már azt nem veszi be, az meg van. Revelio. Leggyorsabb. Incendio. Tudja, és ezért nem engedtem, mert ott volt a pókháló. Nem hiszem el. Szóval. Na. Nyeld már be. Wasn't expecting that. Szuper. Csak összejött. Ezeknek még tudja, hogy lesz valami jelentősége itt. What do you have there? A journal entry by Isadora. Hopefully it will help us unravel more of this Még egy mystery. rajz.
Ez mi a... Bombarda. Incendio. Accio. Ráküldünk mindent is. Sebastian, I think I found something. A canvas piece. Brilliant. Our efforts weren't in vain after all. Mindjárt folytatjuk egy pillanat. Something about this place feels odd. Szóval... Most beszélnünk kéne vele, jó? Mindjárt, csak még összegyűjtjük a lootot, mert aztán, ha nem gyűjtöm össze, és jön egy átvezető, és engem áthajítasz valahova máshova, és nem tudom összegyűjteni a cuccokat, akkor... nem leszek túl happy. És hol van? Előbb még itt volt. Azt hittem, hogy jön If the mögöttem. triptych led us here to find this bit of canvas, we can probably assume that Isadora Morganach was here. She seems to have been everywhere. But if she was using the Undercroft, and the cellar beneath her manor in Feldcroft, why would she create this space? And why hide it behind cryptic rune symbols? And ancient magic that no one but you could see? Isadora and Percival Rackham, another of the keepers, could see traces of ancient magic too. Rackham? I haven't heard his name before. Here's some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how this magic should be used. This is all rather baffling. Let's take the canvas back to the triptych. Perhaps the answers are there. This place is odd, to be sure. Na, But I'm fascinated by it. szegény Now, Sebastian for be the van trek tépve. back out of here and to Hogwarts. Unless we can find another passageway to the Undercroft. Onnan jöttünk. Let's have a look around. Aha, onnan jöttünk. És innen át tudunk jutni az Undercroftba? Ne szívas már. And now for the moment of truth. It has to fit. Beszarok. Persze. Nehogy már. Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. The good news is I do, in fact. And the bad Most news? össze kell gyűjteni a We're in for more képeket. trouble. I know that coast. Ranrock has taken over a huge mine in the surrounding area. Morinweem has suffered for it. It's as bad as Feldcroft's become. Should we head there now? We should wait. Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. I may know someone who could help us get ahead. Who is that? Most elmondjuk neki, vagy nem mondjuk el.
morális He kérdéseket nem wants no part in szeressük. Ranrock's fight. A friendly goblin? You Igen. know goblins cursed my sister to shut her up. Tudtam, hogy nem kellett volna elmondani. Ó, hogy a... I do, but not all goblins are... Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Have you forgotten the mine we just went through? No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? Tudtam, hogy ez lesz, bassz meg. A faszért mondtam el. You don't know what you're saying. Take a breath for a moment. Oh, I know precisely what I'm saying. Unbelievable. Ettől tartottam. MB sehova, ezt most megbeszéljük. Jaj, édes anyádat. I hope Professor Fitzgerald has confirmed what she needed to. I have to complete the next trial as soon as I can. Hát, tűnik, hogy arra várni kell, mert most el kell kezdeni mellékküldiket csinálni. A picsába, a faszért mondtam el. Nem tudom visszatölteni az előző mentést. Aj. Megpróbáljuk. Ez most geciség, de nem érdekel. Now for the moments of truth. It has to fit. Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. The good news is I do, in fact. And the bad news? We're in for more trouble. Megnézzük, mi van, ha a másik választ adjuk. Ranrock has taken over a huge mine in the surrounding area. Morinweem has suffered for it. It's as bad as Feldcroft's become. Should we head there now? We should wait. Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. I may know someone who could help us get ahead. Who is that? Megkértek, hogy nem mondjam el. They asked me not to mention their name to anyone. A goblin? Tell me I'm wrong. You know goblins cursed my sister to shut her Hát up. akkor mindegy, melyiket választjuk. Hát akkor mi a tökömnek van értelme választani bármit is? Not all goblins what? Not all goblins what? Have you forgotten the mine we just went through? No, De gyerekes Sebastian, valaki. I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? Ignorant. You don't know what you're saying. Take a breath for a moment. Oh, I know precisely what I'm saying. Unbelievable. Jó, hát akkor meg toll a fülébe, azt le van fosva magasról. Hát a tökömet se érdekel. Hülye gyerek. Na mi van, nem tudok kimenni innen, vagy mi van? I hope Professor Fitzgerald has confirmed what she needed to. I have to complete the next trial as soon as I can. Hopp! Honnan jöttél? Hopp! Mi a küldi? Szérjen bele a level 33? Rich level 33. De... Jó. Érjük el a 33 vagy 23-as szintet. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Gobstone? Hogy kell veled beszélni, Gobstone? Halló? Miért jelölöd ide a mellékküldit, ha nem lehet semmit se csinálni? Gobstone.
Ilyen üzése volt még küldetés, hogy érjem el a következő szintet. I tried transforming a rabbit into a dinner. Platter that had long ears. Bizarre. Aha. Hi, jó, kösz. Ez nagyon kedves. Szóval... hát akkor menjünk a Fokhagyma nénihez. Azt hiszem ő a... nem? Itt van. Off on another adventure, are we? There you are. De nincsen hírem, hagyjál békén. I finished the activities you assigned me, Professor Garlick. Wonderful. I hope you gained a greater appreciation for the flora in our lives. I am forever enraptured by it. Just yesterday, I spent hours pruning my self-fertilizing shrubs and flutterby bushes. Didn't realize how long I'd been at it until the sun began to set. Well, if there's one thing I love to see more than my plants thriving, it's one of my students doing the same. Now, ready to learn Flipendo? Igen, készen állok. Mutasd, csináljuk. Készen állok. Készen állok, mester, hogy menjek be? You will want to focus with this spell. Nothing as mortifying as knocking back a colleague when all you wanted to do was move a few pots. Wonderfully done. If you'd like to practice a bit more. Hát még jó, hogy practicelünk egyet. You're a Nagyon jó. Na mindegy. Ne izguljál, majd utána. Most egyelőre más van itt. Terítéken jól láttam, a fiú felett egy felhő volt? Ez mi a tököm? Vilmán, miért van feletted egy hófelhő? Mindegy, nincs kérdésem. Quest. Mi legyen a következő? Poppyval kéne, van egy Poppy beszélgetés. Dickkel beszélgessünk, az idős nénivel beszélgessünk. Családi kriptába menjünk. Menjünk ide. $2300. Az. Tudod, ki fogja ezt megtenni. Innen gyalog.
Ez közelebb van, mint a másik. I've always said that travel broadens the mind. Suhanjunk. Hát ha találok izét, ilyen fast travel pontot. Milyen békésnek tűnik itt a hely. I should investigate. Mit? Viszlát! Let's see what's up your sleeve this time, Merlin. Hopp. De random embereket miért nem támadják meg ezek a gonosz tevők? You're here. Good. Not sure what I did. Igen, és tőlünk nagyjából 10 méterrel odébb megy a I believe one harc. of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. Jó, én ezt megértem teljes mértékben, I'm úgyhogy ready to menjünk. explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we finished. Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you? I didn't. I promise. Good. Ominous would be livid if he knew what we were about to do. I'll be interested to compare what lies inside to what I've read about this catacomb. I'm sure that foul smell is the scent of success. Try not to lose your nerve just yet. Bombarda. Incendio. Springa. Bolsa. Levio. Incendio. Úgy. At least now we don't have to load there. Perhaps that was it. And the rest of the tomb will be insect-free. Yeah, the spiders aren't in... Don't start. Szerintem már most át is váltok a leggyorszára, mert van egy olyan sandagyanom, hogy itt We're here for a reason. I'd say szükség lesz ezekre. Leviosa. Accio. Leviosa. Leviosa. Incendio. Nagyon jó. Finding a chest in an inconspicuous loft. Brilliant. Én mindent is megtalálok, ne aggódj.
Ja, hogy ő automatikusan égeti a izét? Nagyon jó. Végre van valami haszna is ennek a gyereknek. Itt tudja, hogy a lökés kell. Ja, sejtettem. De várjunk, mert itt két irány is van. Now this is the sort of great room I want to be buried in. Surrounded by grandeur. Igen, de akkor várjál. Tűnik ez a fő irány. Ez meg akkor mellék? Bones outside a sarcophagus. Seems odd. Au! Úgy! Pusztulsz! Pusztulátusz! Az... zabál minket itt a póknak a szarja. Az is valami jobb cucc. Na jó. Van itt még itt anything? Ott van valami. Innen jöttünk? Ja, innen jöttünk. Jó van. Ez ilyen. We're in the tomb. Hearing sounds come with the territory. Miért is tudnék én bármit is eltenni? Nem tudom ezzel mit kell csinálni. There's something here by the altar. What did you find? Hát még semmit igazából. Várja, van még itt csonti. Ide hozzuk. Egy helyre. Na. Mindegy bugol. Jó, irány megvan. We've made it this far, but clearly we have more to do.
Ajaj, vigyázz, fiam, lenes. Melyik is az, amivel így távolra tudok lőni ízét? Ez. Cross. What? Wow. Aha. Jó, hát akkor most már sejtem, hogy a csontikkal majd valami ilyesmit kell gondolom csinálni. Nagyon fasza. Megint rossz gomb. Kiváló. Persze, hogy üres, vagy mi az, tele van a inventory. Aha. Szóval hol vannak a csontik? Looks like part of a student's diary. It mentions plans to return for the relic and conjuring barricades using bones. Of course. The student's summary referenced a space beyond the Great Room, which means this can't be a dead end. I have the report if you want to have a look. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades. I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was learning the Imperius Curse. Really? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment. És pedig mi? Of course. I'll start to search for those barricades. Brilliant. There's more to this than even I imagined. Look, bones stacked oddly on either side of this archway. Jó, hát akkor meg is van a puzzle, valószínűleg. Or in this case, no bone. Ja, sejtettem valahogy. Várja, hol van a másik adag? Ja, itt van. You've done it. Mit hittél? I felt it in my bones. Nice. Before we trudge on further, I've just realized something. The student's diary mentions the Imperius Curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, but useful when you're outnumbered. Places the victim completely under the caster's control. So, if you'd like to learn Imperio, I can teach you. It's probably wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake. You have an ability that evidently no one's seen for centuries. Focus your wand's movement. It's not an easy spell to master.
X, háromszög, négyzet, kör, X, befolyásoló. Here we go. Something troubling ahead. Be on your guard. Ez egy jó cuclinak tűnik. Várja, visszaváltunk erre, izére, bombárdára. Nagyon jó. Fúzó. Várja, mert itt több irányból is vannak utacskák. Ó, itt sok pauk van. Never knew spiders could make such a mess. Bit dramatic, isn't it? Büdös pauk. Hihetetlen. Incendio. Megint váltás. Semmi. Legalább egy 10 pénzérmécske ott van. This catacomb has suffered decay, just as the student summary Nagyon described. szerteágazó. I doubt anyone's been here in quite some time. Ne! Picsába. Na, az jó. Poti mindig jól jön. Na nézzük itt mit durrantottunk be. Ma nem jó gomb. Tök jó sok ruhám van. Egy gond van. Nem tudjuk, hogy melyik milyen szintű, úgyhogy majd megint el kell menni a Room of Requirement-be fel deríteni a dolgokat. Na, egy erősebb ruha. Át is váltjuk. Revelio. Jó, kiürítettük. Akkor várjunk, ott még van valami. Hát ez... azzal nem tudunk mit kezdeni.
Ezzel sem akkor maradta. Another barricade. Considering how well you did on the last one, this should be Na a várjunk, cinch. keresni kell megint egy How ajtót. gracious of you. I try. This looks different than what we faced before. Now we're also dealing with rune symbols. Na várj, ezt kihúzzuk, ez így marad? That worked. Keep going. Oké. Nem jó. Nem jó. Nem azt akartam. 2-es. 1-es. Nem. De hagyd már azokat a csontvázakat. 2-es. 4-es. Nem jó. Appears some of these stone tablets have 2 rune symbols. That has to mean something. Nem jó. Elfelejtettem megint. Szóval, most már ki tudjuk venni a amúgy is szar cuccot. Ennyi? Gondolom ide kell. Nagyon jó, de még kell valahonnan. Jó. Kinyitottam minden ilyen kis sajtót. Kösz. Igyekszik az ember. I see why Slytherin's student was so entranced with this place. Itt megint lesz valami nagy küzdelem. Pókica, menjél, támadj! Jaj! Várjunk. Au! Gyerünk, kelj föl! A nagy pókot beizéljük. Dögölj meg! Nagyon jó. Elhitted mi? Ez az. For a moment there I thought this would never end. Incendio. Összeszedjük a maradékot. Revelio. Nem hagyunk itt semmit. Itt nincs semmi, ez csak egy rejtekhely.
Itt már megint bele van bugolva a földbe. Dead end. Lovely. All that for nothing. Hold on. Don't give up yet. Itt a relik. Ez mi az anyám kínja? Hát, jó. Sebastian, the relic. Look. Ja, hogy ez az? Could it be? Várjál, a pénz fontosabb, mint a relikvia. The note and rendition of the relic. It matches. This must be where the student left the relic. I can't believe it. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the dark sacrifice required to realize the relic's potential? I have no idea. But we're here for the relic. Hát... I'm willing to ignore what the journal entry says. We're taking the relic. Agreed. This is meant to be. For Anne's sake, I'm taking it. Let's get to Feldcroft. I must keep this ominous. The sounds we kept hearing. It was you. You gave me no choice. I had to follow. Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry, Ominous, but I'm taking it. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. Fine, but Ominous knows I won't step back from a fight. Lehet, hogy ide jönne. Elvittünk mindent? Úgy néz ki. Kivéve ezt, amit nem tudunk felvenni, mert bele van bugolva a földbe. Ominis. How much did you hear? Everything. I heard you encourage Sebastian to take the relic. Sebastian's done his research. He knows what he's doing. Sebastian makes things sound easy when they could be impossible or dangerous. We need to stop him. And if nothing will change his mind? Something has to. I need your help. You're right. This seems far riskier than Sebastian realizes. Good. We're agreed. We don't allow him to leave here with the relic. I do think we should talk to him, but I fear we won't stop him from taking the relic. What are you suggesting? I'm suggesting we negotiate. We allow Sebastian to leave with the relic under one condition. After this, no more. I feel that's what we agreed to in the scriptorium. I'm being taken for a fool. You're not, Ominous. This may be the only way to keep your friendship intact. Let's trust him to know what's best. Fine. If I trust him on this, I'm trusting you too. The dark arts seem harmless until it's too late. Go then. Leave with the relic. I'll not say a word more. I hope I don't regret this. Sebastian, we're ready. What is it? I haven't changed my mind. Ominous has. Let's go. What? Ominous? I'll explain on the way. Come on. Menjünk. What happened back there? Ominous and I found a compromise. Ominous simply needs a moment with you and he'll change his mind. Is that it? I told him we ought to give you this chance. That the relic is too important to ignore. There has to be more to it than that. Tell me. We agreed on what was needed, Sebastian. You have my word.
Azt hiszem erre, ugye? I never wanted to keep all this from Ominous. He just doesn't understand. And I didn't want to worry him all over again. Most jó az irány szerintem. Ja. As we were leaving, Ominous wouldn't even acknowledge me. That's not like him. He was troubled, Sebastian. Even though we agreed to it all, it's been a lot to take in. I thought he understood. He knew we couldn't give up. All of this is too important. For Anne. Lehet, hogy még ebből lesz valami gubanc, úgy érzem. Nem tudok használni seprűt. Mi füstöl ott, he? Ne szórakozzunk már. Jézusom. Küzdjön meg azokkal, akinek hatanja van. Majd a farkasok elintézik Goblint. Menjünk, mert oltári nagy gáz van. What is it? Smoke, over there, by the hamlet. Feldcroft's in trouble. They're under attack. Let's hurry. Rajta vagyok, várjunk viszont... Anyukád! Ez még nekem is fáj. Lángolok, anyu! De figyelj, még egyet rám pattintasz. Nagy bajok lesznek. De figyelj! Ajaj! Hát bazd meg! Kurva! Pecér! Na végre. What have you done? Saved my sister. With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. From all of us. What did my uncle expect me to do? The Imperious curse saved Anne's life. That goblin was going to kill her.
Hát... You did what you had to do. If I have to keep proving that to my uncle, I will. He cannot banish me from my own home. From my sister. It might be best to let Mi him más calm tehetett down. volna most komolyan? May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension a bit. You may be right. Very well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. Hát könyörgöm. Mit csinált volna? Preparo. Így tud gyors utazni? Én miért nem tudok? Revelio. Mielőtt még What was beszélünk. he thinking? Hát én nem tudom, de várja, mert ki kell bányászni a lootot. Ne ide mutatott, mit van? Hogy megyek be oda? Az csak alma. Persze. Nagyon jó. Papi, ide figyelj! Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. Sebastian and I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed Anne. This family does not resort to using dark magic even De against our én enemies. értem What ezt a Sebastian vénember, de ha did nem cannot teszi be meg, undone. akkor That you are meghal. defending Sebastian's behavior at all tells me everything I need to know. You are as guilty as he is. Sebastian is to come nowhere near Feldcroft, nowhere near Anne. Unforgivable curses are so named for a reason. If I hear that either of you continues down this path, if either of you uses dark magic, I will notify the headmaster immediately. Why, Sebastian? Ezt a vénember, tehát nem... We should nem... speak with Mr. Bickle's friends. I believe I can sneak away without drawing my mother's eye. Meet me near Hogsmeade, and we will devise a plan. Jó. De könyörgöm, papa, értsd meg, hát ha nem tesz így, akkor meghal. Szép a függöny, Anna. Vele nem lehet beszélni. Jó. What are you up to now? És el fogok tűnni.
Na. Did you speak with my uncle? I wish I had better news about your uncle and Anne. Don't think I've forgotten about your goblin friend. I haven't. But I appreciate you setting our earlier discussion aside for now. Well, what did he say? I'm afraid he wants you nowhere near Feldcroft. Nor Anne. I had to stop that goblin from killing my sister. He had no right to banish me from my own twin. If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely mistaken. He also said he cannot excuse the use of dark magic in any form, and that if he hears of either of us using it, he'll go straight to Professor Black. Huh? That relic, dark magic or not, is the key to saving Anne. To reverse that curse. I will not lose Anne for good. I should send the crest to Ezt Anne. megértem. She'll know that we need to meet. I'm afraid I don't follow. Nothing, just a thought. Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has. I shall wait to hear from you then. Thank you. I very much appreciate you standing by me through all of this. I'll send you an owl when I have news. Oké. Majd várom akkor a bagjot. Na. Még mindig nem vagyok 23-as. Van itt egy Neti, egy Poppy. Jó, akkor beszéljünk a Poppyval, ha csak beszélni kell, akkor... Akkor miért ne? I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Menj már innen. I really have made a mess of things. Is everything all right? Na, neki mi a baja? Hello. Nice to see you again. Thank you for asking. And I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You might recall that I was trying to cast non-verbally when we met in the common room. Well, I mastered that, and now I've taken to creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. Mm-hmm. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Our meet told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. Hát... I suppose I could help, if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books Nem, is mi my milyen diary. segítőkészek I'd vagyunk rather it not fall mindenkinek. into the wrong hands. Igaz, hogy nekünk senki nem segít, de... And bring them to me, I can remove the Ez így charm. szokott lenni. Na, ja, hogy itt most ő már oda is küld engem, de én nem oda tartottam, úgyhogy... Sorry! Poppyhoz vagyok éppen hivatalos. Ezt a küldit is felvesszük. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy.
Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Igen, csak de most nincs rá időm, úgyhogy viszlát. Do come and find me if you stumble on something. Karácsonyfa. Szerintem az első karácsonyfa, amit látok a játékban. Amióta tél van. Popikám, hol vagy? Oh good, you're safe. Persze. There you are. Mi baj You lett were in volna? such a state when you left. The poachers got to my gran. Someone recognized me in Horndale Hall and they got to her. What do you mean? Is she alright? She's fine, thank goodness. But they were at her house, our house. They assumed I'd sent the egg there. She said they took the whole place apart looking for it, screaming that we'd cost them everything. I'm sorry, Poppy. I'm glad she's all right. I don't think either one of us could have anticipated that. I should have Legyünk known. együttérzők. I underestimated the poachers. And now another creature's in danger. What do you mean? The poachers refused to leave empty-handed, so they took valuable journals that Gran had discovered when she was researching rare creatures. One of them contained theories about a secret hiding place of the Snidget, long thought to be extinct. I take it you aren't going to let the poachers anywhere near the Snidgets. Gran wants me to stay out of it, but I know she's devastated that poachers might go after the Snidgets, if they still exist. We had the element of surprise on our side when we saved that dragon, but the poachers will be watching for us now. We need allies. Others who hate the poachers enough to help us, who value creatures as much Merlin's beard! You're a genius! Merlin's Centaurs, beard! They'd want the Snidgets protected at all costs. Sounds as if we need to go and talk to the Centaurs. We'll need to be careful in how we approach them. Tensions with them are high. Still, I think they may be our only hope. Let me think on it. I'll let you know as soon as I have a plan. Ja, ez ennyi volt? Hát... Na hát ezért mondtam, hogy ezt így pipáljuk ki, mert... Egyel kevesebb legalább. Beszéljünk az öreg nénivel. Mindig nincs meg a 23 szint. Find the location of the third keeper trial. Jó, hát az lesz a főküldi. Ja. Nem tudom ki ez a nagyi most így hirtelen. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones.
Ez nem is öreg néni. Adelaide Oaks, isn't it? I received your owl. Yes, I'm Adelaide Oaks. Oh dear. You see, my uncle Roland is a metal trader who's quite well known in the goblin community. He normally sends me owls every week when he's on his business travels. In his last owl, he alluded to dealings with those radical goblins, Ranrock's loyalists. It's been ages since that owl and I'm worried. What with the troll attack on Hogsmeade and the rumours that goblins may have been involved, well, I'm fearing the worst. Should I be worried about my uncle, or am I overthinking this? Hát... I think you're right to be concerned, Adelaide. Your uncle may be in trouble. You're much more understanding than Professor Weasley. She heard I was going to look for him and forbade me from leaving the grounds. She's convinced he can handle himself, but I can't concentrate on anything until I know he's all right. Could you try to find out for me? From what I hear, you're almost as adventurous as Uncle Roland. Megnézhetem. Mi Mi másért lennék itt? Thank you. Én vagyok a mindenes, a problémák megoldója. In a journal makes maps. In fact, in his last owl, he drew me a map of his next stop. He'd planned to set up camp north of here. I do hope you're able to find out where he is. Thank you again for any help you can provide. Na. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Gobstone, nyugodjál már le, Gobstone. Na, hova kell mennünk? Azzal úgy elég közel tudunk kerülni a helyszínhez. Uncle Roland is all right. She seems very worried. Maddie did mention the Hogwarts camp may be near Brockborough, past the river. Hova lett? This be Mr. Oakes' campsite. Ranrock's loyalists, just ahead. Should I take them by force or be discreet? Kiváló. Olyan ismerős ez a hely, ha már lettem volna. Jaj, ne arra. Think you're clever, don't you? Since before you were born. Álljál le! Na! You won't stop there. Ez baj. Na jó. Oké. Na, már elég legyen. Ezt már dobhatjuk is ki.
Revelio. Incendio. Bombarda. Így is jó. Adelaide said that her uncle kept notes of his trades, maps. Perhaps these landmarks will lead me to him. Na, majd mindjárt megnézzük. Revelio. Be tudunk ott menni? This De could prove bizám. dangerous if I'm not careful. Ugyan már? Ez volt a nagy veszély? Semmi nem volt itt. Szóval... Ott volt ez a térkép. Szerintem itt van. Van egy olyan érzésem. Ez olyan csalogató hely. Hol is tudom ezeket visszanézni? Inventory-ba azt hiszem. Mondom. Viszonylag közel van. Felfedezetlen. Ott fut végig a vizecske. Nézzük meg, aztán majd meglátjuk, hogy ott van-e vagy sem. What do we have here? És szerintem itt voltam. Szivasz. Mondtam én, hogy nem mentett a játék, hát legutóbb itt csináltam, a végén a izével küzdöttem. A trollal. Istenem. I may have more luck higher up in the keep. Ez kiváló munka. I think I know how and where to approach the centaurs about protecting the Snidgets. Meet me in the Forbidden Forest. Jó, majd. Revelio. Most egyelőre valami mentőakcióba vagyok. Bombarda. Az nagyon csapott. Revelio. A ladder. That's what I need. Nézd, figyelj, ott lesz a izé troll. Ott van-e? Ott van. Erről beszéltem. Már elkezd izé szórakozni.
Nagyon jó. Megvan a 23-as szint? Nincs. Miért lenne? Revelio. Ja, hogy akár kintről is jöhettem volna lopakodva. Hát sok értelmét nem látom. This is the spot on the map. I'd best have my wits about me. Such Na végre. Do what prison make sometimes. Jó, mindjárt csak... I don't like them. Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Leviosa. Na most mi van? Rossz gombok, de most ezeket használtam föl. Viszont most már vissza lehet váltani. Meg a láda volt. Oh! Nesze! Hülye gyerek. Revelio. Oksa. Ez ennyi volt. Akkor megyünk vissza. Megyünk kimenteni a fickót. What will we find in here? Revelio. Hát mindegy, erről ennyit. Nem tudom, hogy hol csúszhatott el, hogy kellett hogy elillant a mentésem. De valahol félre csúszott. It looks as though Adelaide's instincts were spot on. Too late for you to learn the error of your ways. Mindegy. Viszont most már ezeket ki tudom nyitni. Akkor még ugye nem volt meg az alahomóra képesség. Így.
Levegőt venni nem volt ideje. Revelio. Várható volt. Azért a legkevesebbet a többi ruhához képest. De várjál. Ez a mellénke van-e? Köszi. Fügyfürügy. Hopp! Úgy! I will make you pay. Hopp! Uppenc! Hopp! Így. Azaz. Kiváló. Emlékszem én itt a részletekre? Pillanat. Na. Igen, várható volt, ezt komolyan mondom, ezzel a üzével valamit kezdeni kell. Inventory problémával. Ennyi? Ja. Boiler door. How to open it? Hát... Valószínűleg
Be kell gyújtani valahol. Revelio. Mi van erre? Bobada. Hihihihihi, ekkor átrepültek. Azaz. You only have Ranrock to blame. Nem hiszem el. Végre valami jó cucc. Jobb, mint a jelenlegi cucc. Na most törlünk. Itt erre mi van? Ennyi? Nem. De... töröltem. Ez nem baj? Revelio. Visszajutottam egy korábbi pontra, vagy hol vagyok? Ja. Teljesen az elejére visszajutottam. Eljött valami volt. Nagyon hangulatosak egyébként a zenék. Is többek között. Mondtam én. Csak nyilván nem arra megyünk elsősorban, először. Hopp, nem tudok itt leugrani. Revelio. Hol van az a hely? Itt jelezte.
Nagyon megérte. Down there. You can't smell. Puty, puty, puty. Puty, puty, puty. Még egy. Te olyat kapsz, hogy gyulladt fogsz. Nem jó, nem tudom felvenni. Nem hiszem, ha nem tudom. Legalábbis nálad biztos, hogy könnyebb. Nem nehéz. Sügérgoblin. Hát ezt nem hiszem el. Revelio. Igen, itt a csávó. Jó, mindjárt csak kilútoljuk itt a helyet. Hello? Mr. Oakes? Yes, I'm here. They've taken my wand. This cell has an enchanted lock. I have experience with these locks, but I need my wand if I have any chance of opening it. Look for a boiler door. I've heard them speak of it. I need to find Mr. Oakes' wand. Where could it be? Na, akkor menjünk a polcóért, a varázspalcáért. Mert beszélnek kell a varázspalcó. Igen, itt nincs szemecske, úgyhogy itt simán csak kinyílik az ajtó. Hey, csirp, csap, csup. Au! Bukfenc. Úgy! Így, égjetek. Aha. Kiüthetne már a bugyiból. Au! Ahogy.
De oda küld, hát nem hiszem el. Hát oda küldi, ahova nem kell. Így is jó. Na. Istenem. És minden felesleges szart el fogok tüntetni. Kiló számra ül a földön a loot. Rock. Revelio. Na, és végre el lehet kezdeni lootolni. This must be Mr. Oakes' wand. Perhaps megvan a kis varázspálcája a csávónak, nagyon jó. Most végre tudok lootot eltenni. De a következőnél már tudja, hogy azt jelezem. Telefon. Mit mondtam? Én megmondtam előre. Tudtam. Na. Nézzük, mit sikerült összeguberálni. Igen, ez várható volt. 2 szarkesztyűt. Egy erősebb sapkát, amit nem tudok felvenni, mert nem vagyok elég magas szintű. Revelio. És egy erősebb sálat. Na. Még minden össze van elvileg szedve. Akkor menjünk vissza Mr. Oakeshoz. Oaksy-moxy. Revelio. Nyugalom, hát itt vagyok már, mit kell így aggodalmaskodni állandóan? Fogd már be, addig, minél hamarabb befogod, annál hamarabb oda tudom adni. You did it! I found my wand and... Wait, you're a student? Azt akkor mi van? Ezt már megbeszéltük egyszer. Hihetetlen, hogy ez a csávó milyen szerencsétlen. 2-szer rabolják el, és 2-szer ugyanoda. You're either very lucky or very talented. Well, how did you find me? I'm a friend of Adelaide's. She was worried about your business with Ranrock's loyalists. Oh, she was right to be. I couldn't go through with the agreement, and when I told them, I ended up blindfolded and behind bars. Been locked in that infernal cell for so long, they'd forgot I was even there. I overheard things. If only I could reward you for what you've done. Blasted goblins stole every canut on me. All I can say is thank you. Truly. Szívesen, na, menjél dolgodra. Nekem is dolgom van. Adelaide thinks the world of you. Oh, and I her. She's become quite savvy to my trading habits, always analyzing my detailed owls. If only I hadn't resorted to trading with such fiends. A lesson I shan't soon forget. Having my wand back is like being reunited with an old friend. I must return home and inform Adelaide of my safety. Will you be all right? I'll be fine, Mr. Oakes. You get back to Adelaide. I assure you, her worries outweigh yours.
I'm anxious to see my dear niece. Bár ha úgy And vesszük, then I plan to travel far from here persze for my értem, next round hogy of trading. igen, hogyha le akarnám egyszerűsíteni, akkor mellékküldetések előbb-utóbb ismétlődnek, mentsd meg azt, mentsd meg ezt, gyűjtsd össze azt, gyűjtsd össze ezt. Mr. Rox was lucky. Rox's lot would never have freed him. Szóval én ezt teljesen értem és tiszta, hogy így ebbe a formába ismétlődik, de tehát képtelenség, tudom én, 60 különböző olyan küldetést, hogy tényleg mindegyik teljesen más legyen. Tehát valamennyire, valamilyen szinten előbb-utóbb fogja magát ismételni, ha más nem, akkor metodikája az adott pályának. De az tény és való, hogy sok másik játékkal ellentétben itt a mellékküldetések azért valamennyire ki vannak dolgozva. Tehát, hogy így van valami kis története az adott feladatnak, küldetésnek. Nem pedig csak abból áll, hogy menj ide, menj oda, azt ugyanazokat csinálod, tényleg telibe ugyanazt. Tehát ilyen volt például a Mafia 3. Ezért is untam meg elég hamar. Mert 100%-osan ismétlődtek, ugyanazok a küldetések voltak éppen. Trouble's brewing and I'm without my friends. És akkor most verjük meg a trollt. Hol vagy? Langalét a köcsög. Jó, beraktam magam ide. Mondom én, hogy én ezt már egyszer legyőztem el. Viszont őre nem hat ez a szar, úgyhogy... Melyik az, ami még ráhathat? Talán ez. Megnézzük. Hát ez se hat rá. Au. Van egy ötletem. Nem ez. Melyik is ez? Ez kell. A lángost ezt... lángos, jó van. Lángost lecseréljük erre. Ouch! Nagyon jó. Na most hatott egy pillanatra az a szar. Ajaj.
Ez az. Rest easy, my large friend. Így pihikél egyet. Hopp! El is tűnt. Igen, és emlékszem, hogy itt léptem ki. Tehát konkrétan itt voltam. Itt mentettem egyet. És utána a játék következő betöltésnél nem itt. És azt észre is vettem, hogy itt valami nem kerek. Hát ez volt a nem kerek. Úgyhogy most innen el is repülünk szépen. Viszont most már tudunk menni erre a küldire. Messze van? Hát volt már messzebb is. De miért is tudnék arra repülni? Igen. Mindegy. Nem jelöli a térkép. Menjünk le akkor a térképbe kell menni, bele kell mászni. A kamrába. Kanális. Majális. Welcome back. Csókolom. Hogytok? Ennyire kell közel jönni? I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. Igen, As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. És Roxfort van rajta a térképen. That I wondered about you. Mind blow. Is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Jó. Csak hogy... Ja, még van egy negyedik portré is. How will I gain access to the headmaster's office? Perhaps Professor Fig will know what to do. Érdekes. De menjünk a Fighez. Ő majd segít. You can't imagine. Hol van ez a ládika? Ezt kinyitottam? Nem. Viszont valószínűleg nincs helyem. Csinálunk gyorsan egyet. Mielőtt még szerintem felmegyünk a Fig professzorhoz, gyorsan felismertettem a ruhákat.
És aztán szépen elmegyek. Jajjaj, elfelejtettem, hogy láthatatlanná kell válni. És akkor bele tudunk nyúlni. Jaj, baszki, nem kellett volna eladni, mert ebbe csak pénz van, el is felejtettem. Na mindegy, szóval... Térkép. Hogsmeade. De igazából tök mindegy, melyik boltba megyünk. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Itt van a saját boltunk. Nem? Nem. Valahol itt van. Itt van, nem mondom én, hogy itt van. It is wonderful to see you back here. Sepreges csak, Penny. Így nézett ki eddig is ez a bolt? Vagy csak én... Oh, perhaps today you have something you'd like Penny to sell for you? Igen. Ja, tudom, mit felejtettem el. Na mindegy. Penny wishes you safe and wondrous travels. Várjál, Penny, mindjárt visszagyűvök, csak elfelejtettem felismertetni a ruhákat. Dick would like to talk with you when you have a moment. Dick, nem érek rá még mindig. Csak mondom. Wow, ez ilyen nagyon erősnek tűnik. Legalábbis mindenképp erősebb, mint a jelenlegi. A szemüvegem az nincsen új. Sapkám az volt, azt láttam. Sálacskám. Gyengébb. Köpenyem. Mehet majd eladásra. Ezek meg mehetnek mind eladásban. Nagyon jó. Nem így gondoltam. A sapkát azt eltüntetjük a fejünkről, mert ez valami gyász. Nice to see you, my young friend. Kiváló. It is wonderful to see you back here. Szóval, Penike, ide nézzél, van itt egy ilyenem. Oh, Penny will fetch a good price for what you'd like to sell. Ennek nagyon örülök. Ez le van zárva, de nem fog kelleni, mert látod, gyengébb, mint ami van. Ennyi pénz, te jó Isten! Na, és akkor most mehetünk is a helyszínünkre. Ami... Hogwarts. Azt hiszem... Itt van. Professzor Fig. Jaj. Lag. Ott van az asztalnál, de érted? Ja, megint. Nagyon jó. Azt hittem, hogy wait.
something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the Ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. Jogsa, még megitott velem valami löngyöt. Ajaj. Hey, mi történik velem? Hagyjad! Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the Ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. Most már értem a... Hogy is mondjam. Így elég nagy szerepet fog kapni a Black karaktere. Pillanat, és megyünk. Ugye a szinkronját a Professor Blacknek a Simon Pegg adta. Úgyhogy... jó a fickót amúgy. Ez az lesz, hogy jó, ha találkozom saját magammal. Professor, a moment of your time, please. Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only... you'd asked me about a particular potion, and I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well.
I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this rather If you must speak with me, consult my secretaries or what have you. Now move along. Még ott állnom kellett volna és beszélnem hozzá. Hát igen, így elég könnyen be tudunk jutni a Professor Blacknek a irodájába. Ha mi maga vagyunk Professor Black. Of course you... Professor Black, how are you, sir? Mr. Gaunt, where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the hours away. I have to write 20 inches on Dittany and its uses. Yes! Mixed with bubo tuber pus makes a fine mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. I assure you I am quite healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. Something is very wrong. Professor, a word? Jaj, ne, most mindenki megáll itt, jó Isten. Again. It is not too late to Már értem, hogy miért olyan a Professor Black, mert mindenki zargatja és basztatja egész nap. Na nincs egy perc levegővételre ideje se. The injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What? Nonsense. That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. I should think you'd have better things to do with your time. Now, where's my elf? Good day, Professor. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. Most nézem, mint hogyha ilyen, nem tudom, ilyen liláskékes szeme lenne. When I witness what passes for magic in these halls, I simply mourn for the future of the wizarding world. Na. I hope it's not about anything I've been doing. Istenem, nem hiszem el. Miss Broom, a word. Oh, Professor, this is an interesting surprise. It's Bloom, by the way. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift approaching. Charms, sir. Non-verbal spells. Might work on one that makes me disappear. Well, keep at it, Broom. And before you know it, you'll be as invisible as that new fifth year seems to be. They're not invisible. I mean, I've seen them about. I mean, yes, sir. Speaking of invisible, where's my blasted house elf? Something seems a little off with the headmaster. Zseniális. I haven't time for any of you at the moment. None. None at all. Move it. Professor, I need to speak to you. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise?
I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Handling secret ministry matters, and I don't miss him. Ah, well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. A wonderful job. Leeway for Professor Fig? I shall never understand that man. It does, to give Professor Fig some breathing room? Édes Istenem. Wow. Azt a... Nagyon karácsonyi hangulatban vagyunk. Scrope's as hard a worker as any house elf. Na, szóval... Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone. Even Master himself. That's it. And now I'm telling you that you can tell me. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. Hát ez zseniális. The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. Ajaj. Kezd a szer hatása elmúlni, úgyhogy... Igen. Igen. Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked. Now to speak the password to the gargoyle. Igen. Ez a izé long range-es, azt kicseréljük erre. A fentit. Nem is. Ó, bazd meg, ezt nem akart.
Aloha Mora. Kiváló. Oké. Szuper. Hogy megyek oda? Hey, it's me, Gareth. Do you have a moment? Bocs, most nem. Majd dumálunk, Gareth. Mindjárt ott vagyunk. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. What are you up to now? Jelen még egy emelettel feljebb. Hihetetlen milyen nagyméretű ez az épület egyébként. Hopp, ahhoz nagyobb szint kell. Még hova az anyámban the gargoyle. That's where I need to speak the password. Toujours pure. Revelio. Na. A Black az francia lett. All the elite wizarding families have a motto. Jaj, de fáradtak vagyunk ott a képen. Na, akkor gyorsan begyűjtjük itt a begyűjthető dolgokat. Ó, level 3. Ó, itt is van. Nem baj, tudjuk a kódot, bármikor be tudunk gyűnni. It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. Remek. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? Rendben, csak még előtte itt körülnézek. Revelio. Gondolom kijebb. Na jó, mindegy. That must be the pedestal. Hopp!
Belepottyantunk a könyvbe? Where am I? Ajaj. Professor Fitzgerald? Can you hear me? I am here. In this place, you may call me Eve. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. The first you will need is a cloak. Na. Ja, már értem miért ilyen a mert egy könyvbe vagyunk. Beszarok. Mekkora ötlet. In this place as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. Na basszus. Nem vehetnek észre, mert instant megölnek? Hát jó, hogyha a játék azt akarja, hogy láthatatlan legyen, akkor láthatatlan leszek. Get out of here. Where could Neve be? Okay. I need to time this just right. Ne. Hát ez gyors volt. El kell valahogy terelni a figyelmüket. I best move while I can. Neve must be here somewhere. Na, azért. I need to time this just right. Hát akkor nem tudok lövöldözni. Elég nagy baj. De... Nagyon jó, kiváló. Tényleg... jó, mindegy, hát tovább várunk akkor. This is my chance. I'm coming, Neve. Na, jó, azért. I need to time this just right. Jó, ketten átmennek. Istenem.
De hogy vesz észre? Ezt elmondaná valaki? They're gone, for now. I need to get out of here. Where could Neve be? I need to time this just right. Nagyon jó. Nem? I see. A staircase straight ahead. Na, húzzál már onnan. Na. Na úgy, hogy gondold meg magad szépen. Engem meg hagyjál békén. How could this happen? Ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Istenem. Jó, és most... ja, látom, jó. Nem szóltam. Best move while I can. Neve must be here somewhere. Too many. I must cross this road as fast as I can. Megnézzük, hogy megfordul ez a gyökér, vagy pedig végig ott marad. Vagy nézem, ő itt marad. Nagyon jó. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Ajjaj. Pedig jó volt, pedig jó volt. Nem vettem észre, hogy ott van balra tőlem. This is my chance. Coming, Neve. Too many. I must cross this road as fast as I can. Gyorsan. Jó. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Aha, látom. Majd csak megfordul, és akkor tudok menni. És ezzel mi a fasz kezdjük? Nagyon jó. De erre kell jönnöm mindenképp. Persze. I need to turn back. There's no getting past them that way. Édes Istenem. Close tight. No way but forward, I suppose.
Elég nagy fosba vagyok. Akarnál tovább menni? Now's my chance. Rajta vagyok. Ahogy a szít. That's the way forward. Érdekesen nézek ki így papíron. I think I'm invisible. A láthatatlan köpeny. Amit az AliExpressen is árulnak, mindenhol. És most merre? Hát arra nem tudok menni. Hát mondjuk egy irány van. És akkor így már tudok úgy menni, hogy konkrétan tényleg semmit se látnak. Wow. Vajon ezt használni fogom tudni? Nem tudok reveljózni. Finally free. Now where are you, Neve? But have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Ilyen feature-el. Wield the wand you see before you. Ez egy varázspálca. Do not squander its extraordinary power. Misztikus varázspálca. Varázspálca. Defender! Bombarder! Azt a... Osztok! Defender! Bombarder! Hát figyelj! Hát ez a varázspálca nagyon speckó, érzem.
Szóval... Ez egy nagyon atombaszó. Hopp. Defender, bombarder. Defender, depulsor, bombarder. Defender, depulsor, bombarder. Pillanatok alatt feltölt, ne viccelj. Csávók nagyon kimaxolta a botját, a pálcáját. Na másodperc alatt, mi az? Másodpercek alatt tudom használni a képességeket a pálcában. Ne viccelj már. Igen, ez ilyen boss fightos helynek tűnt. Mi gond? Hopp. Feküdj le! Hopp! Defender, bombarder. Defender. Bombarder. Ennyi. Mikor jössz már te? Ja már, ez minden, amit tudtok. Nálam van a speckó pálca. Mindent is kinyírok vele. Hát... jó. Gondoltam, hogy most így felnyílik a kapu. Szerintem ez eddig a legjobb. Mármint eddig a 3
Azt hiszem 3 volt, ugye? 3 ilyen trial volt, és szerintem ez eddig a legjobb. Legalábbis legegyedibb. Egyedinek mindenképp, és tetszik az egész. Nem mi az? Piramis? Szabad könyvművesek jele. Hát... nem az. Ez más. Mi leszünk a Tom, de nem. Na jó, nem. Vagy de? Vagy nem? You are far from finished. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems. She's gone. Neve's dead. Oh, poor Neve. Gone so... Let us always honor her. We won't be the same without her. Ki halt meg? Janu. You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Ez most nagyon tetszik. Remember that as you witness my memory. És valószínűleg itt vagyunk a trialnek a végén, mert eddig mindegyik trial ezzel végződött. Belenéztünk igen, belecsöppen a könyv. És belemártjuk arcunkat a múltba. Isadora, what you did for your father was remarkable. Well, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. Csajjal kezd elszaladni a ló. I think we can harness it. Kezd túllőni a célon. Is not to be toyed with. In the wrong hands. You saw what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. Ajaj. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it.
Jézusom. Végre visszatértünk. Kicsit már zavaró volt a szememnek ez a rajzolt dolog. De tetszett, ez nagyon jó volt. Ez egy nagyon jó küldetés volt. Na, még beszélünk itt a Fig bácsival, meg a többiekkel. I'd seen Bakar's tower countless times. Never succeeded. Is it true? Has someone completed the first 3 trials? It is. És megjött a negyedik. But you are so... young? I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. I was amazed to see that it seemed to give her some sort of power, and that she could harness it. But how? I worry that you seem more intrigued than repulsed. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. Nagyjából kezd összeállni a kép. Hol fog ez kiukadni, de őszintén halványlagőzöm se lesz, megvan, de azért most már így rakosgat, tehát szép lassan kerülnek elő a kis puzzle darabkák. Nagyon kíváncsiak, hova fog ez a sztori kiukadni. Viszont nyilván innen kijövünk. I shouldn't have reacted so bitterly about your goblin friend. I apologize. I hope we can finish what we started with the triptych. Please meet me at the southern coast. We can search for the final Candice piece. Na, végre eljelentette a játék. Szóval... Szerintem most erre a streamre ennyi esemény fért, mert ennyi fért bele. Megnézzük, hogy questekkel mi a helyzet. Igen, itt is van a következő, és egy szintet kell lépnem, ami valószínűleg azt hiszem 23-as vagyok, nem akarok hülyeséget mondani. Igen, úgyhogy nem kell sokat
nőnöm ahhoz, hogy meg legyen a következő főküldi. Nagyjából gondolom megcsinálok egy kis küldit, és meg is van a főküldi. És ha jól láttam, amit mindjárt pontosítunk is a challenge-ekkel kapcsolatban, hogy a main storyból már csak 6 küldetés van. Ja, 5, bocsánat. Félre számoltam. 5 darab küldünk van, és kész. És kivégeztük a játékot. Szóval, igen. Eléggé közel járunk a főküldinek a végéhez. Hogyha végigjátszottuk a fő történetet, akkor, hogy utána még a mellékküldetéseket fogom ezt streamelni, nem vagyok biztos, de talán látok rá relevanciát, mert egyébként a mellékküldik is elég tartalmasak és színesek ahhoz, hogy beleférjenek a streambe, de elsődlegesen nekem most a főküldetés a célom, ami a végigjátszás szempontjából fontos. Amellett még ugye ott van a Witcher, amit még nem játszottunk végig, és arra is szeretnék időt szakítani, és akkor még itt van, amiben még bele se kezdtünk, de a hónap elején el fogjuk kezdeni az Atomic Heartot, szóval eléggé, hogy is mondjam, sűrű lesz ez a időszak szerintem végigjátszások szempontjából, és ki tudja, hogy még ezen kívül mi más jöhet a képbe. Úgyhogy, és még akkor ugye elkezdtük a queryt is, azt se tudom, hogy mikor és hogyan fog folytatódni. Lehet, hogy egyedül, annak tükrében, hogy ugye hiába kezdtük el párba, nincs lehetőség arra, hogy két ember, két karaktert irányítva végigjátszassa, mint a előző játékait, a készítők előző játékait, úgyhogy az valószínűleg az is egyedül lesz folytatva. Minden esetre köszönöm a figyelmet, találkozunk a következő részben. Ha tetszett a videó, lájkolj és kommentelj, ha pedig érdekel akár a Hogwarts végigjátszás, akár más tartalmak, akkor iratkozz fel, és ne felejtsd el bekapcsolni a csengőt, hogy mindig értesülj a tartalmakról. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!